Sziasztok! A következő 48 óra eseményeivel kapcsolatosan megkérdezzük a kártyákat, hogy mire számíthatunk, megtudhatunk-e ezzel kapcsolatosan valamit. Ahogy szoktuk, 1-es csoport és 2-es csoport, és hozzá is kezdünk mindjárt. Nem téblábolunk itt, hanem neki kezdjünk, akik az 1-es csoportot választották, számukra mit mutatnak a lapok. Megnézzük, hogy a 1-es csoportot választók a következő 48 órában mire számíthatnak. Lássuk, mi az, amit mutatnak a lapok. Fordítva van az egész pakli nálam, igen. Fordítva van az egész, tehát. És kijön az akasztott ember, mint aki fordítva szeretne jönni. Mindenképpen. A következő 48 órában nem véletlenül akartam én úgy látszik megnézni, mert ez itt egy nagyon-nagyon sorsszerű időszakot mutat, ugyanis az 5 lampból 3 nagy arkánum van, mert először ugye kijött a korongok 3-asa a munkanapja, aztán az akasztott 12-es nagy arkánum, a 16-os nagy arkánummal a torony, a nullással a bolond, és végül a kardok 7-ese, mint a hiába valóság lapja. Én nem azt gondolom, hogy mindezeket végigjárni hiába valóság, sokkal inkább azt, hogyha így összegezve az egészet, sokkal inkább az, hogy hiába tesszük be a munkát, hogyha mindezekre nem vagyunk képesek, akkor hiába valóság az egész munka. Viszont itt van a 3 nagy arkánum, amelyek úgymond kényszerítő erővel jönnek az életünkbe, vagy kényszerítő erővel fognak ránk hatni azok az energiák, amelyek majd a következő 2 napban megjelennek, mert most akkor kezdem ott, hogy 2 dolog lehetséges, ugye a munka, lehet, hogy arra vonatkozik, hogy valakinek a munkával, az anyagiakkal, a vagyonával összefüggésben vannak stagnáló állapotok, vannak olyan helyzetek, ami kilátástalannak tűnik pillanatnyilag, vagy már egy jó ideje, inkább így mondom, és ebbe jön bele ez a torony effektus, ami ugye, mint szoktam mondani, hogy nálam ebben a taróban a torony az valójában nem egy borzasztó lap, sokkal inkább egy ilyen intitó, mint ahogy itt nekem ez itt rakéta lángcsóvával, tehát mint amikor az űrhajó elhagyja a Föld légkörét, ahhoz is külön indító rakéták kellenek, amelyek azt a nagy gyorsulást, vagy tudják biztosítani, nagy erőt ahhoz, hogy a kellő nagyságú gyorsulást elérjék az űrhajók, ahhoz, hogy leküzdjék a gravitációt, és ki tudjanak lépni a Föld légteréből. Na most egy ilyen típusú energiát jelöl számomra itt ez a torony, méghozzá azért kell ez mint ugye az űrhajó példájánál is mondtam, hogy egy más légkörbe kerüljön az ember, úgymond egy bolond légkörbe, ahol semmi nem az, mint ami eddig volt. Az egy teljesen más világ, ha színét is nézzük, tehát ez itt kék, zöld, inkább kékes, túl sok az agyalás, túl sok a gondolkodás, túl sok a szürkeség, ez viszont már tele van sárgával, tehát boldogsággal, örömmel, érzelmekkel, és ha ebbe képesek vagyunk belelépni, akkor a kardok 7-ese azt könnyedén magunk mögött tudjuk hagyni, könnyedén le tudjuk rázni magunkról, és nem hiába valóság lesz ez az új kezdet.
Már csak azért sem, mert például, ha maradunk az űrhajós példánál, akkor amikor leválnak az indító rakéták, azok, amelyek a kellő energiát biztosítják arra, hogy elhagyja a légkört az űrhajó, akkor utána már egy kardok, vagy gondolatok, vagy akármi az hiába is jön, már nem tudja visszafordítani ezt az eseményt, amit ezek a nagy erejű dolgok, vagy ezek nagy erejű rakéták megoldottak, megvalósítottak, tehát nem lesz már hiába valóság az egész. Az lehetséges, hogy lesznek kísérletek. Az lehetséges, hogy itt a kardok majd azt fogják csinálni, hogy megpróbálnak mondjuk belekötni, ha ti egy új munkába kezdtek, akkor ott majd lehet, hogy belétek kötnek, de nagyon szilárdan itt állít ez az egy szemkard. Tehát azt mutatja, hogy böködjetek csak nyugodtan, nem számít. Én nagyon stabil vagyok. És tulajdonképpen itt külön választottam így kapcsolatot, meg munkát, de ez ugyanez érvényes egy kapcsolatra is. Annyival változtatnék a kapcsolatnál, hogy lehetséges, hogy egy kapcsolatban voltatok megakadva, vagy egy kapcsolattal összefüggésben van bennetek ezek a megakadás, például, hogy nem tudtátok lezárni, például, hogy nem tudtátok, hogy hogyan lépjetek tovább, például nem tudtátok azt, hogy tovább lépjetek-e vagy sem, tehát, hogy ott bizonytalankodás volt, és akkor jön egy valamilyen energia, jön egy valamilyen külső impulzus, egy valami olyan megvilágosodásszerű dolog, ami megadja nektek azt a kellő löketet, hogy azt mondjátok, hogy én meg tudom csinálni. Én túl tudok lépni azon a dolgon, ami miatt én megakadva voltam. Vagy meglátom azt, hogy mi miatt voltam megakadva. Vagy valami más látok meg, ami miatt ráeszmélek arra, hogy én meg voltam akadva, mert eddig tisztában, vagy nem is tudtam erről. Tehát, hogy itt azt érzékelem ebből, hogy ez a kapcsolatok terén egy olyan löket lesz, egy olyan plusz energia, ami valami nagy felismerést vált ki bennetek azzal a kapcsolattal összefüggésben, ami megakadásban volt bennetek, vagy amivel kapcsolatban nem tudtátok, hogy mit csináljatok. És képesek lesztek azt mondani, hogy jó, akkor egy másik szemszögből nézek rá erre a dologra, és egy másik oldalról nézem meg, és egy másik oldalról közelítem meg ezentúl az ilyen típusú dolgaimat. És lehet, hogy ezért te magad vagy másoktól támadások is érhetnek, de ez téged ne tántorítson el attól, hogy ezt végigcsináld, mert ezek nagyon szép lapok, mind a kettő nagyon-nagyon szép lap, és ha már ennyi energiát és munkát tettél bele korábban a kapcsolatba, vagy magadba, akkor nem biztos, hogy hagyni kell veszni ezt az egészet. Legalábbis így látszik. Köszönöm, hogyha itt voltál, és megnézted, és köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol. Ha egyéni vetésre van szükséged, akkor a lenti leírásban találod az elérhetőséget. És minden jót kívánok nektek, első csoport, és lássuk akkor a második csoportot. Sziasztok! Második csoport. Megnézzük, hogy számotokra mi érkezik a következő 48 órában, mi várható nektek, lássuk. Mi az, ami várható a második csoportot választók számára? Mi fog érkezni? Mi az, amit jó, ha tudnak?
Erre kérünk szépen most lapokat. Mi az, amit jó, ha tudtok? Kijött a kardok lovagja, a kelyhek 8-as, a diadalszekér középen, a kelyhek királynője, és a botok 5-ös. Hát itt úgy látom, hogy ebben, akik ezt a csoportot választották, ők rájönnek arra, hogy őket becsapták. Ez a kardok lovaja, ez ilyen szájhős, aki nagyon-nagyon szépen elő tudta adni a dolgokat, szóban mindent ki tudott magyarázni, hogy miért jött, és mikor miért nem jött, mikor miért csinált úgy, ahogy csinálta, és még akár azt is el tudta mondani, hogy ő neki az érzelmei azok milyen nehezen tudja azokat megzabolázni, és hogy ahhoz, hogy távol maradjon, ahhoz neki ezt hátra kellett hagyni, és hogy figyelmen kívül kellett ezt hagyni, de olyan, minthogyha ezt így ti, akik ezt a csoportot választottátok, valahogy most belátnátok a függöny mögé. Így a diadalszekérrel nekem azt mutatják a lapok, hogy és valamiért ugye itt ezt a függönyt látom, hogy elhúzzák a függönyt nektek, és meglátjátok, hogy mi van mögötte. Hogy ez az üres szöveg van mögötte. És ő nem azért, és nem ezt a kelyheket hagyta hátra, ami nálad van, mert nincs is nálad kelyhe, hanem ő csak egy ilyen jövőmenő lovag, és ő semmi más nem akart tőled, legfeljebb csak azt. És te meg mindent odaadtál, minden érzelmedet, mindent a legtisztább gondolataidat, a legtisztább érzéseidet oda nyújtottad neki, a szíved kincsét tulajdonképpen átadtad, alig hagytál meg annyi kis talpalatnyi helyet magadnak, ahol te tovább tudtad vinni az érzéseiddel az életedet, és most rá kell ébredjél arra, hogy ezek nem biztos, hogy igaz volt. Lehet, hogy ez mind hazugság volt. És ezt nem egy könnyen fogod elfogadni, nem egy könnyen tudod majd lenyelni, nem egy könnyen tudod feldolgozni, mert a legnehezebb magunkkal szembenézni és azt mondani, hogy én ezt rosszul láttam. A legnehezebb azt mondani, hogy engem jól becsaptak, de hát mindenkit becsapnak. Őszintén szólva, mindenkinek van olyan az életében, amikor átverik, becsapják, de ez a botokötös, ez nem azt jelenti, hogy akkor, ha te erre rájössz, akkor ki kell írni a homlokodra, hogy becsaptak, engemet becsaptak, hanem azt jelenti, hogy magadban ezt úgy tudatosítani kell, és meg kell kérdezni, hogy hogyan fordulhatott ez elő? Miért hagytam magamat, hogy becsapjanak? Volt-e korábban arra mód, hogy én ezt észrevehettem volna, még mielőtt ennyire odaadtam volna minden érzelmemet? Például, amikor még csak kelyhek apródja voltam, vagy kelyhek lovagja, és nem a kelyhek királynője. Tehát, hogy lehetett volna még előbb ebből feleszmélni, és ha ilyen módon éled meg ezt a botokötös belső konfliktust, akkor ez nagyon is hasznos lesz a jövőd szempontjából, mert akkor a következő ilyen kardok lovagja, aki majd be akar lovagolni az életedbe, akkor mindjárt az elején tudsz neki olyan kérdéseket feltenni, és akkor itt szándékosan mondom, hogy kérdéseket, mert a kardok lovagja elmével az legyőzhető, vagy kideríthető, hogy ő csak egy kardok lovagja, és nem a
a kelyhek királya, vagy nem az uralkodó, tehát hogy tudsz neki olyan kérdéseket feltenni, amitől ez a következő lovag, az meg fogja hamar mutatni, hogy hát én csak egy kis lovag vagyok, és azért jöttem, de már megyek is. Szóval, hogy ő neki még azelőtt eltávozik, mielőtt te az egész világodat odaadnád neki, vagy visszajön mondjuk az előző, aki kibelovagolt az életedbe, de ha meg tudod tenni ezt a belső konfliktusok árán, ezt a belső szembenézést, akkor legközelebbi alkalommal már nem tudja veled megtenni ez a lovag, hogy csak úgy minden gond nélkül kibelovagoljon, és akkor utána te megint ott maradsz hoppon, mert te megint odaadtál minden érzésedet és minden szépséget, a lelked minden szépségét, és itt ez lenne a cél. A kirakásnak is ez lenne a célja, hogy ezekre felhívja a figyelmet, hogy nagyon sokan teszünk így, hogy odaadjuk szó nélkül, gondolkodás nélkül a lényünk legszebb részét bárkinek, aki jön és szépeket mond, és nem csinál más, csak szépeket mond. Aztán le is lép, és nem törődik vele, hogy mit hagy maga mögött, de ezek a kirakások is pont erre szolgálnak, hogy nézzünk szembe ezzel, és ne féljünk attól, hogy azt mondjuk magunknak, hogy hát ezt benéztük, ezt nem jól csináltuk, ezt már megint így elszúrtuk. Ha már megint a szófordulat, tehát hogy már megtörtént már korábban is, és most újra, akkor viszont érdemes tényleg nagyon mélyen elgondolkodni ezen, hogy hogyan történhet ez már megint velünk, és hogy legközelebb már ne történjen. Tehát, hogyha például ugyanaz a személy akar visszajönni már egyszer-kétszer meg etetett, és hazugságaival, szép szavaival elkábított bennünket, akkor harmadszor vagy negyedszer már ne tegye meg. Vagy ha mondjuk egy új személy jön, és már volt egy ilyenünk, akkor már legyünk annyira ügyesek és okosak, hogy na, hát neki aztán nem. Ott olyan könnyen már nem adom a szívemet, mint ahogy a korábbiakat tettem, és nem az a megoldás, hogy bezárom magamat, és itt határozottan ez a véleményem, hogy nem az a megoldás, hogy bezárjuk magunkat és elzárjuk a külvilágtól, hanem az, hogy feldolgozzuk ezeket, és miután feldolgoztuk, akkor újra nyitott szívvel induljunk a világ felé, és újra legyünk bizakodóak, mert tudjuk, hogy elvégeztük a munkát. És remélem, hogy ebben a munkában segít nektek ez a kirakás, ötletet, tanácsot, gondolatot ébreszt bennetek. Ha személyesen tovább szeretnétek ezen a vonalon menni, akkor a lenti leírásban tudtok keresni, és meg tudjuk beszélni, hogy hol és mi az, amit érdemes lenne átgondolni. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, megnéztétek, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok!